this talk will deal with a retrospective of my career. Tehát, amint már említettem, a mai beszédem egy visszatekintés lesz a karrieremre, tulajdonképpen. Okay, for young photographers, it's always important to go out and take pictures. A fiatal fotográfusoknak mindig fontos, hogy elmenjenek valahová, kimenjenek és fényképeket készítsenek. Because you only find your way forward through taking the pictures. Mert egy fotográfus csak akkor találja meg a saját útját, hogyha fényképeket készít. So the early work lays the foundation for the later work. Tehát a karrier kezdetén tulajdonképpen megalapozza egy fotográfus a későbbi munkásságát. And as you see downstairs, I was at Woodstock. I didn't have any gray hairs then. Ami már kiderült, én ott voltam Woodstockban, And akkor I még had nem more volt hair here. ősz hajszálam, és több hajam is volt. And I remember Jimi Hendrix. The last act in Woodstock was Jimi Hendrix playing the Star Spangled Banner. És emlékszem, hogy Jimi Hendrix a Star Spangled Banner-t játszotta, és én ott voltam. This is an early picture. It's called Dead Cat. So, ez egy korai fénykép, fotó, a halott macska. So the relationship with animals had started at that early age. So I was born in 1950, so I was 20. Tehát már korán kezdődött a viszonyom az állatokhoz. Ugye ekkor 20 éves voltam, 1950-ben születtem. Beginning in 1973 to 78, I made a 4 or 5 year hitchhiking trip from Cairo, Egypt to South Africa, Cape Town, South Africa, and then from Istanbul, Turkey to New Guinea by land, and then across South America. So I traveled for about 4 or 5 years, and during this time I did I worked on my first book, which is called Boyhood. Tehát 73 és 78 között stoppoltam, méghozzá először Kairóból Dél-Afrikába, Fokvárosba, aztán Törökországból, Isztambulból Új-Guineába, és aztán pedig Dél-Amerikában is utaztam, és ennek az 5 éves korszaknak, ebben az 5 éves korszakban született fotóknak az összesítése volt a Boyhood című album, ami sráckor magyarul. And you can see that I started to learn about form. You see the legs of the frog with the legs of the boy, with the form of the leaves. So during this time I started to understand the formalistic aspects of photography. Ez volt az az időszak, amikor kezdtem magamra venni megtanulni azt, hogy mit is jelent a fotóknak a formavilága, a formalisztikussága. Mert itt látszik a békának a lába, a fiúnak a lába, a leveleknek a formája, ezeket tartottam fontosnak. Just by the way, this book will be republished this year by Damani Publishing Company in Italy. They'll be republishing this book this year, so it'll be a new book with some new photographs. És jut eszembe, idén egy olaszországi kiadó újra kiadja majd ezt a könyvet, méghozzá új fotókkal kiegészítve. See the wall. Itt nézzék a falat. It was during this time also, that I became quite interested in painting. So you can see that this relationship here I probably saw because I was interested in field painting at the time in America. So my interest in painting, which you can see in the later works, started during this period. Ez az volt az az időszak, amikor elkezdett érdekelni a festés, a felületeknek a megfestése, és ezért látszik az, hogy nagyon érdekesnek találtam itt is azt a formát, amit a víz alkot. Ez volt az az időszak, amikor ez érdekelni kezdett.
When I got back to America in 1977, I decided that I would continue a career in geology. And so I ended up getting a PhD in geology, a doctorate degree in geology. And after I got this doctorate degree in geology, I moved to South Africa in 1982. So I have been in Johannesburg, South Africa since 1982. 40 years have passed. Can you believe it? Tehát 1977-ben tértem vissza Amerikába, és elkezdtem a PhD tanulmányomat a geológia területén, ezt be is fejeztem, és 82-ben a geológia vitt Dél-Afrikába, Johannesburgba, és egészen 82 óta, tehát hiszik vagy nem, 40 éve ott lakom. And so my first project was called DORPS, D-O-R-P-S, DORPS, which means small towns. And so during this period, 1982 to 1986, I tried to capture the essence of the small towns here. Az itteni első projektemnek a címe a DORPS, angol szóval jellemezhető, ez a kisvárosként fordítható magyarra, vagy kisvárosokként. Ez 82-től 86-ig készült fotóimat tartalmazza, és az ottani dél-afrikai kisvárosokra próbáltam felhívni a figyelmet. So one day I went knock, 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 and the man answered, and he said to me, "Yes, meneer," so that's Mr. In Afrikaans, "What do you want?" Egy nap kopogtattam ezen az ajtón, és egy férfi azt mondta, hogy igen, uram, afrikáns nyelven mondta ezt, mit szeretne? And I said, "I want to come inside. Can I come inside and maybe we can have a tea together?" Én meg azt mondtam, hogy beszeretnék menni. Bemehetek esetleg? Elfogyhatunk együtt egy teát? So he invited me inside, and when I walked inside that house, this was in a place called Hopetown. When I walked inside that house, this was the beginning of the so-called Ballenese aesthetic. És ahogy besétáltam ebbe a házba, ebbe az otthonba, ez Hopetown nevű helyiségben történt, ott kezdődött maga ez a Ballenesk, az egész Ballenesk jelenség, filozófia. I started to use a square format camera. Egy négyzetes formájú kamerát használtam. Began to use a flash. És elkezdtem használni a vakut. I found the motifs like wires that I would use in my photography for some time. És elkezdtem érdekesnek találni a kábeleket, és ez később is visszatért a fotóimon. And I located the people. I found the people that I would work with for the rest of my career. És felkutattam az embereket. Az emberek lettek a legfontosabbak nekem, ahogy egész karrierem során azok. So I went inside physically. I would rarely take an outdoor picture anymore. And then I started to go in psychologically. Tehát ahogy fizikailag belépek valahová egy otthonba, akkor az egy pszichológiai belépést is jelent számomra. This was a very well-known picture of mine. It's the end of the so-called nostalgia period. Ez egy híressé vált fotóm. Ez jellemzi, vagy ez jelképezi a South Pole-i nosztalgia időszak végét. After I finished DORPS, I started the longest project of my career, almost the longest. It was called Platteland. Platteland means countryside in Afrikaans. A DORPS projekt után belevágtam az egyik leghosszabb projektembe, ez volt a Platteland, amely afrikáns nyelven vidéket jelent, elhagyatott vidéket. And so this was a period of revolution, of instability and uncertainty in South Africa. And during this time I photographed a group of white people living in the countryside who felt left out, and they felt uncertain about their future. Ekkoriban történt az országban a forradalom, és minden bizonytalanná vált, és
Különösen a vidéken élő fehér emberek elhagyatottá váltak, kívülállókká lettek, és az életük, a jövő teljesen bizonytalanná vált. So people very frequently, nearly always, they say to me, Mr. Ballen, yes. Az emberek nagyon gyakran, szinte mindig azt mondták, hogy Mr. Ballen. Mr. Ballen, where do you find the subjects? Hol találod meg a témádat? Are you referring to this? Most erre gondol? Yeah, because this is a subject here. Mert hogy ez egy téma. And see the relationship in that and that. Hogy van kapcsolat e között meg a között. See, without that, there's no photo. Mert enélkül nincs fotó. So let me tell you something now. Okay, I can walk around Budapest now. Tehát jó, rendben, körül sétálhatok itt Budapesten is. I'll go into the metro station, okay? Elmehetek egy metróállomásra. I guarantee you in 5 minutes. És 5 minutes. 5 perc. I can maybe find a subject, okay? 5 perc alatt találok egy témát. Man, woman, child, male, female, it doesn't matter. I'll find somebody. Egy férfit, egy nőt, egy gyermeket, mindegy, mindenképp találok egy Guess témát. what? Guess what? De tudják mit? I'm only 5% there then. I still have 95% to go. Did you hear what I said? Hogy 5%-ban leszek elégedett, 95%-ban tovább kell mennem. So a normal question that I get all the time is, Mr. Ballen, yes, where do you find the subjects? És ez egy normális kérdés, sokszor nagyon, szinte mindig fölteszik, hogy Mr. Ballen találja meg a témáját. Most akkor miről is beszélünk? So finding somebody the photograph, I can even find you or you or you. Most valakit lefényképezni, az nem nehéz, még akár téged, önt, bárkit le tudok fotózni. So now I'm 5% there. De ez csak 5%. There's a long, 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 long way to go. A lényeg a hosszú útban rejlik. See, this was during the apartheid, and the whites couldn't live with the blacks, and the blacks couldn't live with the whites. Ez az apartheid ideje alatt volt. Ebben az időszakban az volt jellemző, hogy a fehérek nem élhettek a feketék nélkül, és a feketék nem élhettek a fehérek nélkül. Guess what's going on here? Hát képzeljék el, mi történik itt. This is a famous picture. Ez is egy híres kép. So this man worked in the garden, and this man worked inside the house. Ez a férfi kint dolgozott a kertben, a másik pedig bent a házban. So the challenge for you as the viewer, is to figure out why people remember this picture. A kihívást az jelenti, hogy hogyan találjuk ki azt, hogy a nézők, önök hogyan fognak emlékezni egy fotóra. Think about it. Gondoljanak csak ebbe bele. Why does the subconscious mind relate to that picture? Miért van az, hogy a tudatalattink valamilyen kapcsolatot teremt ehhez a képhez? This is one of my favorites from the series. A sorozatból ez az egyik kedvencem. Outland. Outland. So someone chopped you 36 times. What's your problem? Why do you carry an axe around with you? Weapon?
Ballen. Ben can't believe his eyes with all these people around here. Great, did you catch any rats today? Lost. Every day I catch the rats and take them home and let them go. That's great. Were you taking photos today? I'm in Johannesburg today. I'm taking some pictures of rats myself. What ones? White ones, black ones, and gray ones. Let them see it. How's my fishing? It's alright. He's walking around with the axe, chopping everything up down here. Really? You watch yourself. Now you be careful where you're walking. And don't walk around the outland at night. No. Take care. Goodbye. You take care of yourself and make sure Ben drives back carefully. Bye, George. I love you. Come on! Jump in. You bastard! Hi Stan, Simon. How's it, Turkey? Hi Ben, nice to see you. How are you? How's it going? My name is Dirk, and I've got plenty of rooms I'm renting out to the poor people. How's it, Stephanus? What you doing? I'm drawing. Let me tell you about Roger. The first day I met him, it was because of a lady who took me to him. Draw a few pictures, and from that day I started working for him. Who decides what you draw? Does he tell you what to draw? Or? No, he doesn't tell me what to draw. I draw by myself. I love to draw. I love nothing else but drawing. What are you drawing? What is this? Do you know where Stan is? He's most probably in his room. Okay, thanks. I killed once. Never again. Never again. I killed once and never again. Every day I catch the rats and take them home and let them go. Tomorrow, like every other day for the past 20 years, Stan will get up, catch rats, take them home, let them go. And now we have Ballen, but we'll go back to that later. No, now we need outline. Okay. Okay, so now we're talking about 95 to the year 2000. And during this time, I only worked in Johannesburg. So from 1995 to now, all my photos are in Johannesburg. A következő korszak a 95-től 2000-ig tartó korszak volt, de tulajdonképpen 90-től azt mondhatom, hogy minden fotómat Johannesburgban készítettem. And so this was a very, very important project called Outland. It was a very, very important to me. So during this time, I started to see myself as an artist, not necessarily only a photographer. I started to transform and work with the subjects to create, to begin to create what I would say is now called Ballenesque. Tehát ez azért volt fontos számomra ez a korszak, mert itt kezdtem el magamat művészként látni. Már művészként tekintettem saját magamra, nem csak fotográfusként. És ez volt az, amikor arra használtam a témákat, az embereket, a szereplőket, hogy valamit átadjak, hogy a transformáció megtörténjen.
I often talk about this story because it's always an interesting one to me, because I was in touch with him yesterday here. He always says good night to me every night, he and his wife, for 25 years. I took this picture, I got to know this man over 25 years ago. So what do you think he does? Tehát ez ezt szeretnék mondani egy történetet, ami nekem személyesen nagyon fontos. 25 éve ismerem ezt az embert, ezt a férfit, és minden este jó éjszakát kíván nekem. Mit gondolnak, mi az ő foglalkozása, mit tesz, mi az, amit ő csinál általában? He catches cats, he steals cats. Elkapja a macskákat, el is lopja őket. And then after he steals the cats, he takes them to Johannesburg. I think you remember where this is. Tehát ugye tegnap már ez elhangzott, hogy My friend there went to this place. Elviszi Johannesburgba, ő már járt ott azon a helyen. She made a short film of me in Johannesburg. Mert Johannesburgról készített egy rövid filmet. So they take him to a place like that, the cats, and then he sells the cat kilogram by kilogram to the witch doctors. Tehát elviszi egy helyre, ahol kilogrammonként mérve eladja az úgynevezett That's what happens to the cats. mágus orvosoknak, boszorkány doktoroknak, és ez történik a macskáknak. And so they used part of the cats for witch doctor medicine. Tehát ugye a macskáknak bizonyos testrészeit felhasználják ezeknek a boszorkányorvosoknak a gyógyszereihez. See, this is photography. See, that's about the moment. Ez fotográfia, ez a pillanatról szól. And this is about the moment too, you see. És ez is a pillanatról szól. And you see the relationship of this form to this form here, you see it. A kapcsolat között a forma és között a forma között. This was one of the first rat pictures I took. És ez volt az egyik első patkányos fotóm, amit készítettem. So if you have any questions about rats, tehát, hogyha bármilyen kérdésük van a patkányokról, I'm a world specialist by now. Én már specialista vagyok a témában. So if your rats don't eat, tehát, hogyha a patkány nem eszik, you want to train rats, hogyha mondjuk you want to find rats, kiképezni szeretnének egy you want to write a patkányt, book on megtalálni, rats. ha könyvet szeretnének írni a patkányról, akkor This is the kérdezzenek. expert here. Engem, én vagyok a szakértő. See the form. A forma, látják? And here. You see the forms. The forms make the pictures. A formák azok, amik a képet alkotják. If you don't get the forms right, you won't get the picture right. Ha nem kapjuk el megfelelő módon a formát, akkor nem készítünk jó fotót. So if you go to the museum here, you might see somebody like this, you see, with the globe. Hogyha elmegyünk a múzeumba, I said, if you go to the museum here, igen, hogyha az itteni múzeumba I elmegyünk, was there today, I went to this bus majd show. én meglátogattam ezt a Maybe you múzeumot. can find somebody there like this, you see. Lehet, hogy látnak majd egy ilyen alakot, ki ezt csinálja. Okay, so now we're in the year 2000. Elérkeztünk a 2000-es évhez. And something very important happens in the year 2000. És valami nagyon fontos dolog történt 2000-ben. See the drawings start to appear in the pictures. A rajz itt kezdődött el. Shadow chamber. Árnyékkamra. So this project was between 2000 and 2004, and the pictures were taken in a building that used to be run by the mining companies in Johannesburg. Just 1 minute. Just for your information, nearly half the world's gold production in the history of mankind comes from around Johannesburg. Tehát az árnyékkamra, ugye az itt a házban található fotóknak a nagy része ebben a korszakban 2000 és 2004 között készült, és hadd tegyem hozzá, hogy majdnem a világtörténelemben kibányászott összarany mennyiségnek a teljessége Johannesburgból és környékéből származik.
won't stress too much. I'm sorry. I don't think we're prepared for this video. Talán nem vagyunk felkészülve erre a videóra most. Let's keep going. Úgyhogy folytatjuk. Okay, so this was the cover to the Shadow Chamber book. Ez a borítója az Árnyék Kamra című könyvnek. See, I took this picture Én készítettem ezt a fotót. outside of the building. Méghozzá az épületen kívül. I only met the man once. Nem találkoztam korábban az emberrel. Then I went away. I think I was in Russia or somewhere. I can't really remember. Nem emlékszem pontosan, hogy történt, de valahogy elmentem onnan. And then when I said, well, where's this man? Aztán kérdeztem, hogy hol van ez a férfi. They said, Mr. Ballen, see the building over there. Yeah, Azt mondták, hogy I see it. Ballen úr látja azt az épületet ott? És mondtam, hogy igen, What do you látom. mean, Mit értenek ez alatt? that man? Are you referring to the man that had the black coat on? Yeah. Az a férfi, az, aki a fekete kabátot viseli. He locked himself in that room and nobody knew what happened to him. Bezárta magát abba a szobába ott, és senki nem tudja, hogy mi történt vele. Eventually we got into the building És aztán végül bejutottunk az épületbe, and he was dead. és halott volt. At Inside Church. So in this series, beginning in this series, the portraiture starts to disappear in the picture. So this is an early picture, 2001, but the portraiture of the face starts to disappear about this time in the work. 2001-et írunk, ez a inkben megbújó fej, ez volt az az időszak, amikor a portrékészítés, a fejnek a megjelenítése elkezdett eltűnni a fotókról. Crawling man. Bitten. Mászó ember is megharapva. You see, that's what I keep telling you. You know, it's just not like finding somebody in the metro and saying, can I take your picture? Tehát újra és újra azt mondanám, hogy ugye ez It's a nem csak little arról more, szól, hogy valakit complicated találok than a metró állomáson, és megkérdezem tőle, hogy tudok-e róla fotót készíteni, ez egy picit bonyolultabb dolog. Okay, now I'll test your English. Most az angol tudásukat szeretném See, tesztelni, let me see how good you are in English, okay? hogy meglátjuk, hogy mennyire jók önök angolból. What is God spelled backwards? Mi az a visszafelé a God, vagyis Isten szó? Hint. See the forms, look at that. Itt is a formák. Look at that. Nézzék Look meg at that. ezt és ezt. Yeah. Broken bag. Elszakadt She szatyor. roars. See, now this period is portraiture Ordítás. drawing. This is 2002. Tehát 2002 portrékészítés, rajzolás, rajzok, Portraiture drawing. portrérajzok. Skew mask. Prowling. This was outside the building, hanging pig. Ez egy épületen kívül történt. Lunchtime. So the pictures are also getting a little more surreal. They're getting a little more surreal. Tehát a fotók egyre szürreálisabbá válnak. One-arm goose. Egykarú liba. You see. This was in the basement of the building. És ez az épület pincéjében volt. Okay, so now we're moving into another place. És most egy másik helyszínre érkezünk. This was different than this shadow chamber building.
because this was a big warehouse, that the mining companies had used to store like dynamite, ropes, equipment about 1900. And then when the apartheid government fell, people moved into this building and were living in there. Nos, ez egy olyan épület volt, tehát egy másik épület, nem az, amit korábban a helyi bányásztársaság használt, mint az Árnyék kamra esetében, hanem ez egy nagy raktár épület volt, ahol korábban robbanószereket és egyéb eszközöket tároltak, és az apartheid alatt ezt megszállták az emberek, és elkezdtek ott lakni. And so what makes this a photograph? I mean, what happened in this image that made it a photograph, made the picture work? Tehát mi az, ami fotóvá tesz egy fotót? Mi az, ami érdekessé teszi? Mi az, ami működik egy fotón? It's when the dog's eye goes white. Ez az a fehérré válik a kutya szeme. Mr. Ballen, do you plan your pictures? Do you plan your pictures? Vagy megtervezi Ballen úr az ön a képeit, a fotóit? Yeah, of course I do. I know how to make a dog's eye white. Hát igen, persze, tudom, hogy kell fehéríteni egy kutyának a szemét. Culmination, marriage day, not a good place to spend your honeymoon. Házasság, ez nem a legjobb hely arra, hogy a nászutat. These are bad places. Don't think they're so nice. Sötét helyek, Don't nem szép romanticize them. There's a lot of bad things happening in these places. Ezeken a helyeken nagyon sok rossz dolog történik, nem túl romantikus dolgok. There's a lot of criminals, there's a lot of poverty, there's a lot of chaos. Sok a káosz, nagy a szegénység és sok a bűnözés. So if you don't get along with the people there, hogyha nem jön ki az ember az I ottaniakkal, tell you the truth. Akkor megmondom az You won't igazat. make it there. Önök nem élnék túl ott. Especially you have a camera that's maybe equal to 4 or 5 years of work in South Africa. So you're walking around with a camera, no gun, no nothing. So unless you get along with the people, then you're dead. I'm not exaggerating. Különösen, hogyha a kamerát viselünk. Nos, nem kell fegyver hozzá, semmi nem kell. Nem túlzok, ha valaki oda megy, nem éli túl a látogatást. 3 hands, 3 brothers, 1, 2, 3. 3 kéz. And the pet rooster. És a kakas. Cut loose. This is a nice picture. So people, they always say, well, poor boy. Szegény fiú, poor mondják, boy, he hurt his finger. Hogy my assistant had to take him to the hospital and make some stitches, right? You understand stitches. Tehát, hogy meg kellett varni, ugye a kórházban néhány öltést kapott. Nobody says poor snake. De senki nem mondja azt, hogy szegény kígyó. How would you like somebody to put a finger down your mouth? De hát milyen érzés lenne, ha egy kígyónak ugye oda teszi az ujját? It's always the same thing with humanity. It's always the same story. Humanity, humanity, humanity. That's first. Everything else is second on the planet. Ez az helyzet az emberiséggel is. Mindig emberiség, mindig csak ez I az don't első, care és where you live. aztán a sorrendben jön az összes többi. Same story over and over ez and a over sztori újra again. és újra és újra és újra. And we're all culprits. I don't care whether you work for the fascist party or the Green Party. We're all culprits. És mi mind bűnbakok vagyunk, függetlenül attól, hogy milyen pártra szavazunk, a fasiszta pártra vagy a zöld pártra. You see, look, sculpture, Szobor, painting, festés, drawing, rajz. boom, photography is about the moment. És a So fotó ugye now a I'm pillanatról making szól. photos, sculpture, painting, drawing through photography here. De itt ugye szobrászat, festészet és rajz is megjelenik a fotón keresztül.
There's a cat, by the way. Teddy bear. Egy plüsmaci, meg egy... Igen. He tried to steal the man who ran the boarding house TV. He tried to steal his TV. Próbálta ellopni a panzió vezetőjének a tévéjét, ez a férfi. That's blood on the floor. És a padlón vér látható. Down the street. Tehát az utca végén there was a church. Volt egy templom. A church-run mission for poor people. És ott egy misszió működött a szegények számára. And they didn't like the idea of this place because it was competing for people. És nem szerették, hogy létezik nem tetszett nekik, hogy létezik ez az épület, mert versengés folyt az emberekért. So the priest paid money to the police to go in and kick out, get rid of all the people in the boarding house. És az úgynevezett panzióban lévő emberek kilakoltatása érdekében a helyi misszionárius lefizette a rendőrséget, hogy ezt erőszakkal tegyék meg. And then the people from the township, the poor areas of the city, went in there and stole everything from the place. És a külvárosiak, a szegény emberek odamentek, és minden mozgathatót elloptak. Oh, I don't know. We'll get here. I think the video flew away with the birds. A videó elrepült a madarakkal együtt, szerintem. Well, you can see these videos, I guess, on my website. This is a series that I did in Johannesburg between 2009 and 2013-14. And it was a house in Johannesburg where the birds and the people lived together. None of the birds were in the cages. They were all out of the cages. Tehát ez egy sorozat része volt, ami 2009-től 2013-14-ig terjedő korszakban készült képeket tartalmazza, és ez egy johannesburgi házban készült, ahol az emberek és a madarak együtt éltek, de ugye a madarak nem voltak ketrecbe zárva. So every picture in this book has a bird in it, whether it's a real bird, a stuffed bird, a drawn bird, a toy bird. Every picture in this book called Asylum of the Birds has a bird in it. Ebben a könyvben, ami az Asylum of the Birds, azaz a Madarak menedékhelye címet viseli, minden egyes fotón van egy madár, vagy élő madár, vagy kitömött madár, vagy rajzolt madár, vagy bármilyen más formában megjelenített madár. And you can see in this series now, there's birds, but in every picture, there's drawings now. Nearly every picture has drawings. A sorozat szinte minden képén van rajz. It's rare to find any of my pictures that don't have drawings in it anymore. So beginning in boarding house, the drawings started to be more prevalent. And by 2013, nearly 2010-11 maybe, every picture nearly had a drawing in it. Különösen a friss képeken, már 2009-2010-től kezdődően nincs már olyan fotóm, amin nincs madár. Ez ugye az előző korszakban kezdődött el egyre gyakoribbá válni, de most már nincs olyan kép, amin nincs madár. 1 bird, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. This is not an easy shot. Nem volt könnyű ezt lefotózni. Birds don't pose like, I don't know what. Birds don't think about posing. I don't think they do. Madarak nem állnak modellt. They don't care about me. Nem érdekli őket a fotózás. They do what they want. Azt csinálnak, amit akarnak. Look, rat, duck, patkány, rat, kacsa, bird, patkány, madár. Rat, patkány, rat, patkány, bird, patkány, madár, rat, patkány, patkány. Okay, so now is anybody a student here? Is anybody a student? Van-e itt olyan, aki tanul?
No Még. students. Nincsen hallgató. Oh, one. Egy. So now, Tehát most. so let me ask you this question. Hadd tegyem fel a következő kérdést. If I was your teacher and you're a student, Ha én tanár lennék, és önök mondjuk diákok lennének, write an essay about what the meaning of this picture is. és megkérnélek önöket, hogy írjanak egy esszét a fotónak, ennek a képnek az értelméről, jelentéséről. So I know you're going to have a hard time. Hát biztos vagyok benne, hogy nem lenne könnyű dolguk. Can you even get past one paragraph, even one sentence? Még akár egy bekezdést vagy egy mondatot leírni sem lenne könnyű. Ascension. Feltámadás. Ethereal. Örökkévaló. So there were some still lives here too. Deathbed. Halálos ágy. See, why does this picture work, by the way? Tehát miért működik ez a fotó? Where do birds come from? Honnan jönnek a madarak? Eggs. Feels like an egg, you see, the head. Egg, E-G-G. Yes, tojás. A tojásból, mint a fejünkből. Memento mori. So when I took this picture, Amikor this little girl said, Uncle Roger, 1 minute, and then she went in and she got this costume and went under the bed. Amikor ezt a fotót készítettem, a kislány odajött hozzám, hogy Roger bácsi 1 perc, elment, és visszajött ebben a jelmezben. És odafeküdt And the woman was dead the next day. az ágy alá, és a következő napon a hölgy meghalt. Roger the rat. Roger, a patkány. Well, maybe this one. This is a short one. Just by the way, there's a long film. The Roger the Rat film is 25 minutes. I think they have the short one. We might see the short one here. But the real film is 25 minutes. That's too much time to show. Van egy hosszú verziója a Roger a patkány című filmnek. Most csak egy rövid verziót talán sikerül bemutatni, de a hosszú verzió az 25 perces, azt most túl hosszú lett volna bemutatni. See, Roger, I started Roger Rat project in 2014, and it was finished, I think, about 2018 or 19. And then they made a book out of it during the COVID period. Hajek Kant made the book called Roger the Rat. A Roger a patkány projektet 2014-ben kezdtem, és 2018-19-ig tartott, és a Covid ideje alatt készítettem belőle egy könyvet. Anyway, Roger's like a half rat, half human. Nos, Roger félig patkány, félig ember. And he does things that you and I think about, but we don't do. He's like the id, like the Freudian id of humanity. Tehát ő egy olyan lény, ami olyan dolgokat tesz, amiről mi csak gondolunk, ami bennünk gondolatként megfogalmazódik, de mi nem tesszük meg soha ezt. Tehát a freudi énünk tudatalattinknak a megnyilvánulása. When I did Roger the Rat, I was involved in 2 other projects, which won't be in the video here. One, after I did Asylum of the Birds, I spent 5 years almost only photographing rats. So that's why I said I'm an expert. We didn't have time to show those pictures, but I spent 5 years after Asylum of the Birds with rats. And then, right after that, Leica, people asked me, Leica camera, when we were going to show this Ballen video, Leica camera gave me a camera. They said, here's Roger, make the video. So when I was making the Ballen video, I started taking pictures in color just by chance. Because I said on my website, I don't like color, I'll never do color. And then I started doing color. Tehát
Roger a patkány projekt előtt már a madarak menedékhelye projekt alatt is, tehát összesen 5 éven át már csak patkányokról készítettem fotókat. És volt egy pont, amikor kaptam egy kamerát, egy színes kamerát, és ugye korábban mindig csak fekete-fehér képeket készítettem, és csak úgy véletlenül elkezdtem színes dolgokat csinálni, amikor a Ballenesque filmmel kapcsolatban ugye elkezdtem dolgozni. A Ballenesque filmen magán. The long one. Let's see what Talán a happens. hosszú verzió. Yeah. It's not the short one. Igen, nem a rövid. And we'll watch it for a minute or two, but it's the little long one. Belenézhetünk, de ez valóban a hosszú verzió. We'll just watch it for 2-3 minutes. Nézzük 2-3 percig. Just watch it for another minute, and then we'll see him go into his house, and then we can cut it there. Még egy percig nézzük, hogy lemegy egy házba, és ezeket találja. I don't know. So it's a long film. It's 25 minutes, so I don't know what to do. So maybe we can play it later if we want. Nem tudom, mint tegyünk, mert 25 perc, ez hosszú film, lehet, hogy esetleg később újra elindíthatjuk az egészet. Okay, we'll just see a few of the pictures. Le néhány képet ugye láttunk belőle.
Okay, so I'll just show you a few pictures from this. This was the cover to the book. Ez volt a könyvnek a borítója. Flattened. Ilyen kisimítva. Stripped. Levetköztetve. Jackpot. Főnyeremény. Protected. Védelmező. See, Roger's living with mannequins. So you can see Roger's living in this hovel, an underground house, and he's living with mannequins. And so that's why in the film you see him collecting the mannequins, and what he's doing here is with mannequins. Tehát ugye Roger egy kísértett házban kerül, és próbababákkal él, azokat gyűjti egybe, és ezt láttuk ugye a filmen is az elején. Who's this, I wonder? Okay, so now we're going to do the last series. This is called Theater of Apparitions. It's featured at this year's Venice Biennale. So if you're in Venice and go to the Biennale, you can. I'm showing this series, and this series will be shown in light boxes in Venice. So if you're interested, you can. If you're in Venice and you go to the Biennale, you might want to see this series. Tehát elérkeztünk a következő sorozathoz, ez a kísértett színházként fordítható, a Theater of Apparitions. Ez idén a Velencei Biennálén is kiállításra került, tehát hogyha esetleg a Velencében járnak, akkor az én ezen kiállításom is megtekinthető lesz ott. And you can see the video on my website. És erről is van egy videó, de ezt a videót ugye majd meg tudják nézni a weboldalamon. So, let me explain. All the pictures here, hadd magyarázzam el. They were all photographs of drawings I made on windows like this, windows. Hát ablakokra készített rajzokról készültek. So I used glues, epoxies, paints, different materials to make these photographs, these images on glass, and then I photographed them. Tehát különböző anyagokat használtam, ragasztót, gyurmát, festékeket, és föltettem az ablakra, és aztán lefotóztam őket. Black hole. Fekete lyuk. Phantom. So these are very they're primitive. They're almost like cave drawings or Rorschach tests. They're almost like Rorschach drawings, if you understand what that is. Igen, Rorschach teszthez hasonló formákat idéz meg, vagy barlangrajzokat, tehát ezek nagyon primitív formák. You immediately have a reaction to the pictures, but you don't know what to say. You know, they're very primal pictures, very archetypal photographs. Egy archetipusos fotózásról van, vagy fotókról van itt szó, egy ilyen ősi dologról, amire ugye emberként vagy nézőként mind reagálunk valahogy, de nem tudjuk, hogy valójában mit is jelent. Okay, so my goal, if you understand, my goal was to make the invisible visible. So we all somehow or another believe in ghosts, spirits, ancestors. What happens to us when we die? We think of ghosts, we think of spirits. So the idea in my mind was to photograph what happens to you when you die and if you turn into an apparition or a ghost. Tehát az alap elképzelésem az volt, hogy láthatóvá tegyem a láthatatlant, mert ugye mindannyian gondolkodunk azon, hogy vannak-e körülöttünk szellemek, lelkek, mi történt a felmenőinkkel, mi történik velünk ugye a halálunk után, mi történik, hogyha mi magunk kísértetté, jelenéssé válunk. Ezt szerettem volna valahogy látható formába önteni. See the window frame. See the window frame. Itt láthatók az ablak keretei. Shadows and strangers. Árnyak és idegenek. Amulet. Amulett. Okay, so this is the last picture. I always like to end with
this picture. This is the last one today. A mai előadásomnak ez az utolsó fotója. Az előadásaimat szeretem mindig ezzel a képpel zárni. Okay, so this is like the face. This is the face. Ez az arc. This is when you look in the mirror, that's what you see. Amikor belenézünk a tükörbe, akkor ezt látjuk. This. Ez. This is the boss of humanity. This is the boss of humanity. This controls humanity. Ez az, ami az agy, ami This is the kontrollálja primal brain. emberiséget, az ősi agy, This is the primal brain. a primitív agy. This is the primal brain. That's the boss of humanity. Ez az emberiség főnöke. I have no doubts about that. Nincs kétségem e felől. Every year that goes by, my doubts get less and less. A kétségem évről évre egyre kevesebbek ezzel So let's kapcsolatban. ponder the idea of hope. Tehát, hogyha a Let's reményről ponder the idea of hope in humanity. beszélünk, az emberiséggel kapcsolatos reményről, If we can't change this, ha nem tudjuk ezt megváltoztatni, and we can't change it, you know that. és nem is tudjuk megváltoztatni, ezt mindannyian tudjuk, What about hope? akkor mi történik a reménnyel? Thank you. Köszönöm szépen. I don't know if there's any time for questions, if anybody has any questions. Nem tudom, van-e időnk kérdésekre, de ha bárkinek van kérdése, nyugodtan felteheti. Yeah, I started taking pictures when I was about 17 or 18. My mother worked in Magnum in America. Tehát az édesanyám a Magnum ügynökségnek dolgozott Amerikában, és 17-18 éves koromban kezdtem el fotókat készíteni. And she started one of the first photo galleries in America as well. The first photo? Photo galleries. Igen, és Amerikában kezdtem el ugye fotogalériába járni. And her favorite photographer, and my favorite photographer when I was a young man, Az édesanyám kedvenc fotósa, és and he was a Hungarian called Andrei Kertész. és az én fiatalkori kedvenc fotósom Andrei Kertész volt, ugye egy magyar I said in fotós. my Ballen's book, És ezt meg is említem a Ballen című könyvemben, Andrei Kertész taught me that photography could be art. hogy Andrei Kertész taught me that photography could be art. ő tanította meg, hogy a fotózás művészet is lehet. Anyway, my first degree is in psychology. Az első diplomámat pszichológiából szereztem. When choosing the white community as a focus of your art, did you have in mind to articulate some sort of counter-narrative, especially in the time of the fall of the apartheid, about the privileged white class in South Africa? Well, sorry. Hogy az apartheid... Magyarul is felteltem. Az volt a kérdésem, hogy azzal, hogy a fehér közösségre fókuszált Dél-Afrikában, te gondoltad, hogy valamiféle ellennarratívát épít fel a privilegizált fehér osztállyal kapcsolatban? Well, the whites that I was dealing with weren't very privileged. They had a hard time. So they were having a difficult time during apartheid. And so what made these books very famous, for the right reasons, the wrong reasons, I don't know, was that this was the world at that time didn't realize there were a lot of white people who weren't doing very well in South Africa. Tehát az apartheid következtében Dél-Afrikában, bocsánat, a fehéreknek nagyon nehéz volt a helyzetük, és nem tudom jó vagy rossz okból, de azért vált sikeressé ez a könyv, mert felhívta a figyelmet arra, hogy Dél-Afrikában pont a fehéreknek van nehéz helyzetük. Szóval, hogy érdekel, hogy a szeretőik gondolnak a képről, vagy szoktál erről utólag beszélni velük?
Some of the people, my best friends in South Africa are my subjects. Tehát a szereplők a legjobb barátaim sok esetben. So I'm a doctor, I'm a father, I'm a priest, I'm a social worker, I'm a friend. God only knows what else, a psychologist. Tehát én pszichológus vagyok, szociális munkás, orvos, és a többi. Tehát sok-féle módon funkcionálok. Look, as I said earlier, unless there's trust between the people you work with, this can't happen. It's impossible. It can't happen. Amint már említettem, hogyha nincs bizalom azokkal az emberekkel, akikkel dolgozom, akkor nem történik meg az, aminek meg kell történnie. It has to be like a two-way street. They have to benefit and I have to benefit. Ez egy kétoldalú dolog, hogy legyen. They don't benefit, then what do they want me there for? Ha az nekik nem jó, nekik is kell valami haszon belőle. Hogyha ők nem merítenek valami hasznot, én nem merítek, akkor nincs értelme az egésznek. So I don't have problems with the people I work with because they trust me and they like me and I try to help them in their life. Azért nincs problémám az én képeimben szereplőkkel, mert bíznak bennem, szeretem őket, és ők is szeretnek engem, és én segítem őket az életükben. So I don't have problems with people. Tehát az emberekkel nincs problémám. Jól érzékelem, hogy a patkányok és a madarak ennek a kettős tudatnak a szimbolikai? It's a good question. Ez egy jó kérdés. See, birds are the archetypal symbol of the heavens. Birds link the earth to the heavens. So birds are a symbol of purity. Tehát ugye a madarak a mennyországot jelképezik, vagy a föld és a mennyország közötti kapcsolatot, és ezért egyfajta tisztasságnak is a jelképei. Rats are more complicated. Ugye a patkányok ennél bonyolultabbak. Because in every culture, I saw even today in the Bosch exhibition, the birds in the Bible have something to do with the heavens. You know, they're a symbol of reincarnation, or they're a symbol of something that we want to achieve. We want to go to the heaven. That's just very clear. The birds are very archetypal. Tehát nagyon egyértelmű a madarakkal kapcsolatban, a mai kiállításon is láttam azt, amit megnéztem, hogy a madarak egy ilyen ősi jelképe annak, amit el szeretnénk érni, a feltámadásnak, a reinkarnációnak, a mennyországnak. But in Western cultures, the rat is a symbol of disorder, disease, breakdown. They're a threat to the repressed mind. De a nyugati kultúrában a patkányokat ugye a rendetlenséggel, a kosszal, a betegséggel hozzák összefüggésbe. In African culture, maybe Asian culture, in China they have the year of the rat. In Africa they eat the rats. De más a helyzet Afrikában és Ázsiában. Ugye Kínában van olyan, hogy a patkány éve, Afrikában pedig megeszik a patkányokat. So the rat affects the Western mind because it attacks the idea of order in life. The Western mind spends its time trying to order and using science to create a predictable life. And the rat attacks that state of being of the Western mind. And so the Western people hate rats. They're threatened by the rat. It's a psychological issue. Tehát a patkány az egyfajta támadást intéz a nyugati gondolkodásmód ellen, mert ugye a nyugati elme az folyamatosan csak rendet szeretne teremteni, hogy egy kiszámítható életet éljen, hogy azt készítse elő, és ezt a patkány, mint kép, veszélyezteti, ezzel megtámadja ezt a fajta gondolkodásmódot. Just one last comment, because I'm no rats. The rat, precise of the brain, is the most intelligent animal on the planet. Tehát még egy utolsó észrevétel, hogyha a testéhez viszonyított agyi kapacitást vagy méretet nézzük, akkor a patkány az egyik legintelligensebb élőlény a Földön. It's a very interesting issue. Tehát ez egy nagyon érdekes kérdés. If they kill 1 million rats in Budapest this year, nobody cares.
De senkit nem érdekel, hogyha mondjuk 1 millió patkányt megölnek itt If Budapesten. they kill one cat or a dog, it's in the newspaper. De hogyha egy macskát vagy egy kutyát ölnek meg, akkor az másnap már megjelenik az újságokban. Explain it. Ezért mondta, hogy nincs Well, you have to remény. think about that. Hát ezen el kell gondolkodni. Don't watch Hollywood movies, though. Ne nézzen a hollywoodi filmeket. Question. You didn't mention your cooperation with the group, the Antwerp. Could you tell us something about it, especially in the right, what happened or what can be heard about the morality of them in the last years? Well, I don't think about the previous ones. Well, there's a band called The Antwerp that I was basically, maybe you can explain. Csak a kérdést, igen, hogy az Antwerp-tel kapcsolatos együttműködéséről szólt a kérdés, és különösen az erkölcsi oldaláról az utóbbi évek történései fényében. Well, basically, The Antwerp was very inspired by my work and started The Antwerp after they saw my work, and I was the inspiration for what they did. My art was the inspiration for what they did. And they used my images and my aesthetic and then integrated their music and performance around it. Tehát alapjában véve az én munkásságom, az én művészetem volt az, ami őket inspirálta. Az én esztétikám volt az alapja, amit ők felhasználtak, az én képeimet használták fel, és ebből fejlesztették tovább a zene területén és az ő saját performanceikban a saját művészetüket. I mean, I was involved in a number of their videos, like I Think You're Freaky and a few others. I was the artistic director. Én voltam ugye a rendezője a Think You Freaky videónak és más videóknak is. I think nearly 200 million hits on one of the Freaky is like 200 million, something like this, views. So it was very important in my career because a lot of people got to know my work through the videos of The Antwerp. Nekem is végül is hasznom származott belőle, mert sokan ezen keresztül ismerkedtek meg az én művészetemmel. You refer recently. There's been some controversy about what they did or what they didn't do. To tell you the truth, I'm not involved in their personal life. I don't travel with them. I went to one or two of their concerts in my life, so I can't say whether what they did is good, bad, true, not true. I really just don't know. De azt tudom, hogy az utóbbi években ellentmondásos dolgokat tettek, és igazából azt kell elmondanom ezzel kapcsolatban, hogy az személyes életemben nem kapcsolódok hozzájuk. Egy-két útra elmentem velük, egy-két koncertre, de alapvetően nem utazom velük, nem tudom azt sem mondani, hogy amit tettek vagy mondtak, az jó vagy rossz. Okay, well, thank you very much for your time, and if you'd like me to sign books or ask questions, I'll be delighted to do that. Nos, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak. Ugye, hogyha szeretnék, hogy aláírjak egy-két könyvet, és még további kérdéseket feltenni, akkor örömmel állok elébe. Train